Új dialízis központ Esztergomban, a Magyar Higiénikusok Társasága 6. nemzeti kongresszusa, és rövid kérdések és válaszok az egészségbiztosítás témaköréből. Ez a mai Egészségmagazin aktuális műsorának rövid tartalomjegyzéke. Jó estét kívánok! Remélem, velünk tartanak. Új dialízis központ nyílt szeptemberben az Esztergomi kórház területén. A Fresenius cég által építtetett és üzemeltetett állomáson várhatóan évi 5000 kezelést végeznek majd. Riportfilmünk a konferenciával egybekötött hivatalos megnyitón készült. Hazánkban ma hány ember szorul művese kezelésre? Több mint 2000 beteg van krónikus dialízis programba. Ezen azt értem, tehát azokat a betegeket, akik hetente 3-szor kell, hogy járjanak kezelésre. Emellett akut veselégtelenségben is szükség van dialízis kezelésre. Szerencsés esetben ebből meggyógyulhat a beteg, tehát azt az időpontot, vagy azt a néhány hetet kell áthúzni ezzel a kezeléssel, amíg a saját vesélynek a funkciói visszatérnek. Ezeknek a betegeknek, akiknek a krónikus végstádiumú veselégtelensége alakul ki, élete végéig szükség van ezekre a kezelésekre. Megszakítást egy sikeres transzplantáció jelenthet ebből az állapotból. Magyarországon nagyon nehezen indult meg a művese kezelés, mert ez egy nagyon drága fajtája a kezelésnek, és nagyon sok olyan vesebeteg, aki rászorult volna a vér tisztításra, éveken keresztül kellett, hogy várjon, illetve sajnos nem tudta megérni azt a kort, azt az életkort, amikor valóban megfelelő kezelést kaphatott volna. A dialízis állomások, művese kezelő állomásoknak a berendezése olyan óriási pénzösszeget tesz szükségessé, amelyeket a magyar egészségügy nem tudott volna biztosítani, és azt hiszem a külföldi cégeknek a belépése, illetve a privatizáció nagyon jelentősen elősegítette azt, hogy ma gyakorlatilag minden olyan beteg, aki időt veselégtelenségben szenved és művese kezelésre szorul, ezt a kezelést megkaphatja, és pedig megkaphatja lakásához közel, mert ez is egy probléma volt, hogy nagyon sok betegnek sokszor 3-4 órát kellett utazni. Éppen itt Esztergomba például Győrbe jártak dialízisre. Ez egy 4 órás út oda, 4 órás kezelés, 4 órás vissza. Hetente 3-szor. Hát el lehet képzelni, hogy milyen óriási terhelést jelentett ez a betegeknek, és mennyire sokat jelent az, hogy kisvárosokban, kiskórházakban is, illetve kiskórházok mellett is újabb és újabb dialízis állomások létesülnek országszerte. Ma már a konkurencia harc miatt nem elég, hogyha csak gyártó egy cég, bármilyen kiváló minőségű termékeket gyárt, hanem bizony a piacból részesedést kell, hogy szerezzen, ezért egy hálózatot szeretne itt Magyarországon létrehozni, amelynek tulajdonképpen a második eleme ez az esztergomi épület. Ez az első olyan Fresenius által épített és üzemeltetett állomás, amelyik a világon felépült. Hány beteget tudnak itt kezelni? Itt, hogyha maximálisan üzemelünk, akkor 40-50 beteg kezelésére van lehetőség, hát egyelőre még csak 20-22 betegnél tartunk, de azt hiszem, hogy a minőség miatt többen ide fognak jönni. Mikor lehet kimondani egy vesebeteg emberre, hogy dialízisre szorul? Akkor, amikor a saját vesélynek a funkciója annyira megromlik, hogy egyedül képtelen ellátni a méregtelenítést és a folyadék eltávolítást. Ezeknek a betegeknek, akik úgynevezett végstádiumú veselégtelenségben szenvednek, ez egy életmentő kezelés, amit az egészséges embernek a vesélye folyamatosan végez a hét 168 órájába. A művese kezelés során 3x4 órás kezelésben végezzük ezt el itt a dialízis központba gépek segítségével. A beteget elő kell készíteni a kezelésre, tehát megfelelő vérnyerési helyet kell kialakítani, ezt egy érműtéttel érjük el, mert a kezelés során nagy mennyiségű vért kell megtisztítanunk, átforgatnunk a szűrőkön. A beteg beérkezik a kezelésre a rendes időpontba, megtörténik az érnek a megszúrása, és 4 órát eltölt egy kényelmes székben, a kezelőszékben, és közben igyekszünk a komfortjáról gondoskodni, tehát közben tévét nézhet, újságot olvashat, aludhat, délelőtti csoportnak 10 órai, délutániaknak pedig uzsonnát is adunk, tehát étkezhet is közben a beteg. Mennyire megterhelő ez a betegnek fizikailag és főként lelkileg?
Mindkét értelemben az első időszakban nagyobb a terhelés, főleg olyan esetekben, a lelkivel kezdeném először, akinél alattomosan alakult ki ez a veselégtelenség, és gyakorlatilag 1-2 hét alatt kell feldolgoznia azt, hogy ezek után az életrendjét úgy kell alakítani, hogy hetente 3-szor meg kell jelennie itt a dialízis osztályon, de ezt később a betegek többsége helyére teszi, és ezt a napirendjét, az életrendjét ehhez igazítva alakítja ki, és teljes értékű életet tudnak élni. Nem is vennénk észre nagyon sok betegről, ha az utcán találkozunk vele, hogy ő művesen kezelt beteg. És fizikailag mennyire megterhelő? Fizikailag az első kezelések jelentik a megterhelést, utána ez könnyen elviselhető, és ha a művesen kezelést modern gépekkel, jó dializáló folyadékokkal és kiváló filterekkel végezzük, úgynevezett minőségi dialízist alkalmazunk, akkor ez a beteg számára nem megterhelő. Az utolsó évtizedekben hatalmas fejlődés ment végbe a művesen kezelés területén is, tehát a hemodialízis területén értem ez alatt. Egyre tökéletesebb monitorokat hoztak létre, ami a vér keringetését monitorizálja, másrészt a vér méregtelenítéséhez szükséges dializáló folyadékot előállítja, és azt is a megfelelő szinten tartja. Ezek a gépek, amikkel mi kezelünk, a csúcs technológiát jelentik világszínvonalban is, például a vízelőkészítő rendszerből jövő egyébként már kiváló minőségű és baktériummentes vizet a gép még egyszer megszűri egy speciális filterrel, ami az úgynevezett endotoxint sem engedi át. Minden biztosíték megvan arra, hogy a beteg a megfelelő jó minőségű kezelést kapja. Az itt alkalmazott szűrőket, ami az egyik szintén lényeges dolga a művesen kezelésnek, a legjobb anyagú filtereket használjuk, ami a Fresenius cégnek a terméke, akik építették ezt és üzemeltetik ezt az állomást. A leginkább biokompatibilis, így mondjuk, tehát az emberi szervezet számára leginkább megfelelő és leginkább szervezetbarát filterről, szűrőről van szó. És bikarbonát, úgynevezett bikarbonát kezelést alkalmazunk, és a kezeléseket úgy vezetjük, hogy meghatározott ütem szerint távolítjuk el például a betegeknek a felesleges folyadék terhelését. Egyértelmű, hogy a veseátültetés az egy nagyon fontos része a krónikus veselégtelenségben szenvedő betegek kezelésének, hiszen ez jelent egy végleges megoldás, hogyha sikerül olyan vesét kapnia, amelyet a szervezet nem lök ki, akkor ő egy teljes életet élhet ismét. Sajnos a transzplantációnak az akadálya mindig a transzplantálható veséknek a száma és ennek a korlátozottsága. Ezért borzasztó fontos, hogy a balesetben elhunytaknak a veséjét időben ki tudják venni, hogy azt időben megkaphassák azok, akik rászorulnak, hiszen ezzel, ha nem is életet mentünk, de legalábbis az élet minőségét fantasztikusan meg lehet javítani. És ma már a technikai fölkészültség, tehát a sebészi munka olyan színvonalon van Magyarországon is, ami teljes mértékben a világszínvonalnak megfelel. Tehát ha volna több vese és volna elég vese, akkor előbb-utóbb minden művesen kezelésre járó beteget lehetne egy új vesével ellátni. Önök szerint hány ilyen műves állomásra lenne szükség Magyarországon ahhoz, hogy mindenki megfelelő és gyors ellátást kapjon? Amikor én elkezdtem a nefrológiai ellátással foglalkozni valamikor 84-ben, akkor volt egy bizottság a Nefrológiai Társaságban, amelyik el kellett, hogy döntse, hogy kit dializálnak. Az azt jelentette, hogy ki kellett mondani valakiről, hogy ez meghal, ez megmarad, ezt dializáljuk, ezt nem dializáljuk. Hát ma már egész más a helyzet. Ma a betegekért folyik a harc. Sok cég van, amelyik jelen van, nagyon szépen haladnak a dialízis állomások. Én úgy gondolom, hogy Budapesten már nem sok állomást kell építeni. Talán az ellátatlan területek közé tartozik Észak-Magyarország, de ott is úgy hallom, hogy már folynak tárgyalások. És Kelet-Magyarországon, Debrecen, Nyíregyháza környékén ott még el kell egy állomás, de úgy tudom, hogy már ott is épül. Tehát igazából nagyon sok helyen már nem kell. A meglévőket kellene korszerűsíteni és új gépekkel felszerelni és bővíteni. A megváltozott gazdasági körülmények, a romló életszínvonal mellett számos tényező is szerepet játszik abban, hogy Magyarországon ismét felütötték fejüket a járványok. Erről is tanácskoztak Pécset az ország higiéniai szakemberei.
Immár 6. alkalommal rendezték meg a Magyar Higiénikusok Társasága Nemzeti Kongresszusát, melynek a Pécsi Orvostudományi Egyetem adott otthont. Az ünnepélyes megnyitó után kezdődő rendezvényen 3 szekcióban zajlottak az előadások. Ez a 6. kongresszus milyen témákat ölel át? Minden olyan témát, ami a megelőző orvostudománnyal, a preventív medicinával kapcsolatos. Tehát a környezettel, a szociális tényezőkkel, genetikai faktorokkal, a környezet szennyezésével, toxikológiával, élelmiszerhigiénével, állategészségügyel, járványtannal, epidemiológiával, és sorolhatnám tovább azokat a témákat, amelyek ebbe a preventív medicina témakörbe esnek. Higiéniatársaság kongresszusa. Valójában mit akar ez a fogalom, hogy higiénia? A hügéjé tulajdonképpen egy ősi görög istennőnek, az egészségnek az istennője volt. Tulajdonképpen görögül egészséget jelent, illetve annak a tudománynak az átvitt értelmezését, ami a közegészségügyével vagy a népegészségügyével foglalkozik. A higiénia átvitt értelemben tulajdonképpen mindenki arra gondol, hogy a tisztaság és a mentálhigiénia esetén a szellemi tisztaság, illetve a szomatikus tisztaság, ez egy régi és nagyon leszűkített értelmezés. A higiénia ma az összes megelőző orvostudományi ágat lefedi, gyakorlatilag az egész közegészségtant, népegészségtant, közegészségügyet, népegészségügyet. Egy új szemlélet, egy népegészségügyi szemlélet kialakítása is a cél. Mit akar ez valójában? Ez egy kicsit kényszerpályát jelent, ugyanis a mai gazdasági elképzelések közepette többfajta elmélet működik, és van egy olyan elmélet, hogy jó egészségügyet csak akkor lehet csinálni, ha nagyon gazdag ország van. Ez cáfolandó a primer prevenciónak és az egészségnevelésnek az alkalmazásával, amihez nem köl pénz, csak törvénykezés és akarat és média és public relation, hogy ezt a divatos szót használjam, olyan egészséges szemléletet lehet kialakítani, ahol a társadalomban az egészség mint érték megjelenik. Tehát ilyeténképpen az egészség megőrzés és a betegség megelőzésnek az kifejlesztése az egyén, a társadalom minden tagjában. Mit vár az egyéntől és mit vár a társadalomtól? Az egyéntől azt várnánk, hogy nem csak az orvosegyetemeken és a főiskolákon, hanem általában már a középiskolákban és az általános iskolákban felmenő rendszerben folyik annak a felismertetése, hogy az egészség gyakorlatilag érték, és erre vigyázni kell. Hát az egészségmániás nyugati társadalmak és amerikai társadalmakban ez jelenik meg az egyén szintjén. Ez egy nagyon fontos tényező. Ezzel például a rizikótényezőket, a születéskor várható átlagos élettartamot is lehet emelni. Erre van bizonyíték. A köztől, vagy a populációtól, vagy a társadalomtól pedig azt várnánk, hogy a civil és nem civil, szakember és nem szakember csapatok, a politikusok, a parlamentben, a kormányban, a törvénykezés szintjén, a jogalkotásnak a szintjén támogassák az egészséget, és ehhez megint nem köl pénz. Az már sajnos köztudott, hogy a magyar lakosság száma egyre csökken, az egészségi állapota romlik. Vajon mi az oka annak, hogy amíg az orvostudomány nagy intenzitással fejlődik, az alatt egyre betegebbek leszünk, egyre nagyobb számban fordulnak elő, többek között a daganatos, az emésztőrendszeri betegségek? Ezért elsősorban az úgynevezett életmódi tényezők felelősek. Azt lehetne mondani, hogy az, hogy ahogyan élünk, amiként élünk, az okozza ezeknek a betegségeknek a gyakoribb előfordulását. Hogy élünk? Hát azt lehet mondani, hogy egészségtelenül élünk. Egészségtelenül élünk, mert relatíve a táplálkozásunk nem megfelelő, dohányzunk, magas az alkoholfogyasztás, az egészségtelen életmódnak részét képezi a fizikai aktivitásnak a hiánya, és emellett a lelki egészség, a bennünket ért külvilági izgató tényezőkkel való megküzdés, azokkal való egyensúly kialakítása egyaránt szerepet játszanak abban, amit egészségtelen életmódnak és mondunk, és ami szerepet játszik a szív- és érrendszeri betegségek gyakoribb fellépésében. A rákkockázati tényezők és a szív- és érrendszeri betegségek kockázati tényezői igen nagy mértékben fedik egymást. Megelőzés során mire kell elsősorban figyelni az embereknek? Ma az emberiségnek világméretekben, ezt az egészségügyi világszervezet mondja, és igaza van, amikor ezt mondja, a legnagyobb gyilkosa az emberiségnek a dohányzás. A 100-zával, ezrével és milliószám öli meg az embereket a dohányzás. Ezért elsősorban azt kell megfontolni, hogy mi módon tudnánk dohányzási szokásainkon, ha dohányzunk, változtatni. Ha magunk nem dohányzunk, de környezetünkbe dohányoznak, hogy tudnánk a környezetből bennünket ért ilyen jellegű ártalmakat csökkenteni.
hogy tudnánk elérni, hogy gyerekeink, unokáink ne szokjanak rá a dohányzásra. A táplálkozás terén úgy gondolom, hogy elsősorban a állati zsíradékok fogyasztásának a csökkentését, és hát ez azt jelenti egy rostdúsabb, sokkal több gyümölcsöt, rostot, barna kenyeret tartalmazó étrendet alkalmazni, és a állati zsíradékok helyett a növényi zsíradékra áttérni. Inkább halat, baromfit, pulykát, ezek fölvágottjait is, semmint sertést. Szerencsére ma már egyre szélesebb a baromfiból készült termékek áruválasztéka. A pécsi székhelyű FF Kft. Valóban méltó a nevéhez, hisz az FF nem más, mint Feines aus Fünfkirchen, azaz finomság Pécsről. A mai kor követelményeinek megfelelően egy olyan energiaszegény alapanyagot kerestünk, ami a korszerű táplálkozás minden igényét kielégíti. Így elsősorban pulyka mellett pulykahús alapanyagból készítünk termékeket, valamint a másik baromfifajta, a csirke. Az egyik üzemrészünkben töltelékes termékeket gyártunk. Itt gondolunk vörös árura, tehát virsli, párizsi. A másik üzemrészünk pedig mélyfagyasztott, panírozott termékeket készít, ugyancsak baromfi alapanyagból. Ezek a késztermékek a szokásos más húsipari készítményekkel szemben körülbelül 30%-kal alacsonyabb energiatartalmúak, így kiválóan alkalmasak a gyermek élelmezési célokra, valamint beteg emberek étkeztetésére. Van önnek kedvenc terméke, amit szívesen fogyaszt? Tulajdonképpen a csirke chipset, ez csirkemelből készült kis falatka panírozva. Ezt is azért szeretem, mert a gyermekeim szeretik. 3 perc alatt megsüthető, és így kész belőle a vacsora. Az már nyilvánvalóvá vált, hogy az egészségünk károsodásáért a romló környezeti tényezők is felelősek. A már kialakult betegséget sokszor nehéz vagy lehetetlen gyógyítani. Az egészségügyi szakemberek a megelőzésre próbálják ráirányítani a figyelmet. A prevenció egyik eszköze az immunrendszer erősítése is. A Béres RT is felvállalta ezt a feladatot. Édesapám a béres cseppek feltalálója. Annak idején, amikor elkezdett foglalkozni a béres csepp összeállításával, már egy hipotézissel, egy feltevéssel élt. Azzal, hogy a nyomelemek, amelyek a béres cseppben vannak, tápanyagok, és ezek a tápanyagok központi szerepet játszanak az emberi szervezet egészségének megőrzésében, az immunrendszer karbantartásában, szinten tartásában, illetve az anyagcsere folyamatok normális működésének a biztosításában. Most ha ezen túl megyünk, és hát részben így kerültünk erre a kongresszusra, a Béres RT, mint vállalatnak a küldetése ma úgy hangzik, hogy mi az embereknek segíteni szeretnénk olyan eszközökkel, ezek általában gyógyszerek, gyógyhatású készítmények, amelyek segítenek mellékhatások nélkül, és itt nagyon fontos hangsúly helyeződik a prevencióra, a prevención belül pedig az immunrendszer folyamatos karbantartására. Nem kell ezt ma különösebben hangsúlyoznom, az úgynevezett civilizált világban, amikor a táplálkozásunk hiányos, számos környezeti ártalommal nézünk szemben, ez mind-mind az immunrendszer ellen támadás, és a béres cseppben lévő tápanyag, hatóanyagok, a nyomelemek ma már nem csak a béres csepp kapcsán Béres József vagy a Béres RT, hanem a világ tudománya is elfogadja, hogy nagyon fontos szerepet játszik az immunrendszer működésében és szinten tartásában. A termékeinket elsősorban az jellemzi, hogy nyomelemeket és vitaminokat tartalmaznak. Ahogyan beszéltünk az előbb a béres cseppről, a béres csepp is a prevenció, a megelőzés eszköze volt valamikor, ma már nagyon sok mindent tudunk a gyógyításban betölthető funkciójáról is. Ezáltal, mivel a béres csepp ma már a gyógyítás eszközévé vált, szükségessé váltak olyan új termékeknek a fejlesztése, amivel most már talán valamire tudatosabban, modernebben tudjuk szolgálni a tápanyaghiányok megszüntetését, a prevenciót, az immunrendszer erősítését. Ez szolgálta a pezsgőtabletta termékcsaládunknak a kifejlesztése, ami különböző tagokból áll, úgy felnőttek részére,
mind gyerekek, illetve sportolók részére a béres vitalin, a béres vitakid és a béres vitasport tabletták. Természetesen nem elégszünk meg azzal, hogy csak táplálkozás kiegészítőkkel foglalkozzunk. A nyomelemeknek komplex élettani hatása van, ezért különböző alkalmazási lehetőségekre van lehetőségünk. Így fejlesztünk egy parenterális, tehát béren keresztül beadható, a vérrendszerbe beadható nyomelemkészítmény családot is. Ez gyógyszer lesz, és hát reméljük, hogy az elkövetkező években sikerrel tudunk ezekkel a készítményekkel is megjelenni. A BSRT miért vállalta ennek a konferenciának a szponzorálását? Elsősorban azért, mert a konferencia fő célja az, hogy a nép egészségét szolgálja a prevención keresztül, és ahogy mondtam, a béres csepp kiinduló pontja és mai filozófiánk lényege is az, hogy ne a betegségeket gyógyítsuk, hanem próbáljuk azokat megelőzni. Immár sajnos világjelenség, hogy ismét felütötték fejüket bizonyos fertőző betegségek. Magyarországon például újból nő a TBC-s megbetegedések száma. De milyen tényezők válthatják ki Európában a 20. század végén ezt a jelenséget? Több okról kell beszélnünk. Vannak, hogy mondjam, világokai, és vannak helyi okok. A világok az, hogy felgyorsult az élet. Repülőgéppel fél nap alatt a Föld egyik csücskéből a másikba lehet érni. Egy még csak lappangási időszakban lévő beteg áthozhatja a legveszélyesebb fertőzést egy másik földrészről. És bizony a gyógyszerelés és a gyógyítás fejlődése ellenére egy sor betegség van, amire még nincs megfelelő orvosság. A helyi okok a másik problémakör. Magyarországon nő a TBC-s betegek száma elsősorban azért, mert nő azoknak a nagyon szegény, nagyon rossz szociális helyzetű embereknek a száma, akik között a TBC könnyen terjed. Ez így volt a két világháború között, azelőtt is, és most újra így van. A másik ok az a környezetünk. Olyan betegségek, amelyek ellen kialakult jó védőoltási rendszer van, és amelyek Magyarországon hosszú idő óta nem okoztak fertőzést, tőlünk keletre a Szovjetunió utódállamaiban fellángoltak, mert hosszú ideig elhanyagolták a védőoltásokat. Ilyen például a diftéria. Vannak nálunk is olyan emberek, akik mire fölnőnek, vagy nagyobbak lesznek, már nem védettek eléggé a védőoltásokhoz. Ha behurcolják a diftériát, akkor ők veszélyeztetettek. Tehát az egyénre akkor milyen feladatok várnak, vagy milyen teendők? Az egyénre az, hogy a felajánlott és indokolt védőoltásokon, tüdőszűréseken vegyen részt, és próbálja elsajátítani azokat a higiénés normákat, magatartási szabályokat, amelyek biztonságot nyújtanak a fertőzés ellen. Itt különösképpen az AIDS vírusára gondolok, de a fertőző májgyulladás vírusára is, és még sok másra is. Ha partner a lakosság az egészségüggyel, és mind a ketten megtesznek mindent, akkor nincs igazán félnivalónk. Ha nem, akkor nagy baj lesz. Azonban korán sem elég, ha csak a saját magunk egészségével foglalkozunk, és közben intenzíven károsítjuk makrokörnyezetünket, pusztítjuk a levegő ózonrétegét, szennyezzük vizeinket, tönkretesszük a természetes növényi takarót. De mindez csak az egyik oldala a kialakult változásoknak. Nagyon nehéz helyzetet teremtő pont az pedig a életmódbeli, tehát nem kimondottan makrokörnyezet, hanem inkább mikrokörnyezeti, az életmódbeli változások, amelyek sajnálatos módon az elmúlt évtized alatt negatív irányban változtak. Az elmúlt 10 év adatait vetette össze Józan Péter, és monográfiájában arra a megállapításra jutott, hogy jelenleg az úgynevezett intermediár kockázati tényezők, tehát az életmód, az erőszakos halálokok, a daganatok, a környezeti hatások, azok alacsonyabb szintet foglalnak el, mint az úgynevezett szociális determinánsok. Hisz ezt mindnyájan érzékeljük, hogy az elmúlt 5 évben a társadalomban és a gazdaságban létrejött változások, azok bizonyos értelemben pozitívnak ítélendők. Azaz? Tehát lényegesen egy más szemléletű, egy más lelkületű társadalom kialakulására van reményünk távolhatásban. De jelen pillanatban ezeknek a hatásoknak csak az idézőjelbe vett
árnyék oldalait észlelheti a populáció nagy része. Tehát a munkanélküliség széles körűvé válása, azután az egyre mondjuk nagyobb veszélyeztetettség, tehát a stressz helyzet, félelem, a munkahely elvesztése miatt olyan diszharmóniát hoz létre a személyiségben, hogy ez azután a különböző élvezeti cikkeknek a fogyasztásához, illetve a mértéktelen alkoholfogyasztáshoz, dohányzás mondjuk megnövekedéséhez vezet, és ezek azok a problémák, amelyek azután visszatükröződnek az lakosság egészségi állapotának a változásaiban is. Bármennyire is nehéz a jelenlegi helyzetünk, ne legyünk közömbösek, fásultak. Próbáljunk meg odafigyelni a másik emberre, gyermekeinkre. Jövő mindenképpen lesz, de hogy milyen, az rajtunk múlik. Rövid kérdések és válaszok az egészségbiztosítás témaköréből. A jogszabályváltozás hogyan érintette a biztosítottak táppénzre jogosultságát? Egyáltalán ki jogosult táppénzre? A 1995 évi 12-es törvény április 1-től egy olyan rendelkezést tartalmaz, amely lényegében a korábbiakhoz képest jogszűkítést akar. Nevezetesen arról van szó, hogy jelen pillanatban a jelenleg hatályos jogszabályok szerint táppénzre az jogosult, aki a biztosítás fennállása alatt, vagy a biztosítás megszűnését követő első, második vagy harmadik napon betegszik meg. 95. március 31-ig az volt a többlet a táppénzre jogosultságnál, hogy az is táppénzre szerzett jogot, aki a biztosítás megszűnését követő harmadik, de 15. napon belül betegedett meg. Ebben az esetben, ha volt 180 napi biztosítási ideje, akkor még táppénzt kapott. Most azonban az első, a második, illetőleg a harmadik napi megbetegedés esetén jár csak a táppénz. Mára megköszönöm figyelmüket. A jövő héten ismét találkozunk. Addig is óvják egészségüket.